Sziasztok, Erik vagyok és itt a Yu-Gi-Oh! Comic Live csatorna. Nekem sok minden tetszik ezen a földön. A Yu-Gi-Oh! Mellett egy másik nagy kedvencem például a kokáért a pankráció, főleg a WWE. És ebből adódóan gondolkodtam egy dolgon. Ugye nekem a WWE-ben az egyik éves event, ami nekem nagyon tetszik, az a Royal Rumble. És azon gondolkodtam, hogy hogy tudnánk ezt behozni a Yu-Gi-Oh!-ba. És van egy olyan érzésem, hogy rátaláltam egy módszerre. És ezt meg akarom veletek most osztani, úgyhogy vágjunk is bele. Először is, hogy működik a Royal Rumble. A Royal Rumble ez egy ilyen Battle Royale féleség, ugye a ringen belül indulunk két pankrátorral, és minden 90 másodpercben beugrik egy új harcos a ringbe. Úgy nyered meg a Royal Rumble-t, hogy ugye kihajtottál mindenkit a ringből, és csak te maradtál. Ezt ugye nehéz emulálni a játékon belül, ezért nem is tudunk egy az egyben párhuzamot hozni a dolgokba, de én így gondolkodtam el a dolgot. Első körben meg kell határozzuk, hogy a párbajozók milyen sorrendben jönnek be a ringbe. Ugye a Royal Rumble az két emberrel kezdődik, az ugye adott, tehát aki kihúzza az 1-es és a 2-es számot, az kezd, és ugye utána 30-ig felmegyünk sorozatba, ugye ki milyen számot húzott. Na most ezt nem tudjuk megjátszani Yu-Gi-Oh! Belül, hiszen hogyha 30 embert összegyűjtünk, hát az elég hosszú idő. Szegény 1-es meg 2-es játékos mikor jutna el odáig, hogy akkor legyen egy saját köre. Mindig a 30. játékos lenne némi előnyben. Erre kitaláltam én valami mást. Lényeg mi lényeg, én azt mondom, hogy 30-ról leesünk egy 5-re plusz egy judge, aki ugye kihívja a következő játékost minden alkalommal. Egy kör az lesz 120 másodperc. Normálisan 90 másodperc lenne résztvevők között, most csinálunk 120 másodpercet, 2 perc minden körre, és amint letelik a 2 perc, ugrunk a következő játékoshoz egyenesen, amiután rezolválódik a chain, vagy az adott fázisnak a végén vagyunk, battle phase vége, main phase egy vége, mindegy. Amint lejár a 2 perc, az ugye ugrunk a következő játékosra. Tegyük fel, hogy játszunk 5-en. Van az 1-es számú játékos Mark, és a 2-es számú játékos Béla. Ugye Béla kezd, van 2 perc a körére, tovább kell passzolni a 2 perc lejártával, vagy hogyha nem használtak ki a 2 percet, továbbadja a kört normálisan, mint ahogy szoktuk a Yu-Gi-Oh-ba. Jön Mark, játszik 2 percet, továbbadja a kört ugye a 3-as számú játékosnak, aki random lesz, mármint randomat a szempontból, hogy ugye nem tudjuk, hogy ki a 3-as játékos. Beugrik ugye a 3-as játékos, van 2 perce, legyen a 3-as játékos Zoli. Zoli játszik, továbbadja a kört a negyediknek, aki ugye aki befut ugye a második perc lejárta után, legyen, mit tudom én, Sanyi. Sanyi játszik 2 percet, és továbbadja Tibinek a kört, aki ugye az 5-ös számú játékos. Amiután ugye lement Tibinek a 2 perce, visszaadjuk ugye Bélának a kört, és innentől kezdve már nincs számlálás, nincs mit tudom én, játszunk, mint hogyha mi se történne, csak egy ilyen egyszerre 5-en vagyunk a párbajban. Miért is akarnánk egy ilyet játszani? Mi a lényege? A lényeg az ugye annyi, hogy a normális pakli építés az most egy kicsit kukába kerül ilyenkor, hiszen nem 1v1-ezel, hanem egyszerre 5 ember ellen kell majd kiálljál, egyszerre 5 ember ellen kell védekezzél, ha úgy van, és ebből adódóan nem lehet úgy építkezni, nem lehet úgy paklit építeni, hogy oké, akkor telepakolom negállásokkal az egészet, azt akkor nem játszik az ellenfél, azt megnyertem a párbajt. Itt olyan pakliépítést kell alkalmazni, ami képes egyszerre 5 játékos akármilyen paklival játszik, valamilyen szinten counterolni. Ez egy érdekes pakliépítős kis alternatív játékmódszer lenne, véleményem szerint, és én egyszer biztos kipróbálnám, hogyha összegyűlnénk valamennyien. De ez a jövő zenéje. Kommentbe mondjátok meg nekem, hogyha játszanátok egy ilyen formáttal, egy ilyen alternatív játékmóddal, ez ugye egy ilyen party, ilyen összeülünk,
5-en, 6-an féle játékmód, nem egy versenyevent, nem egy lokál, nem mit tudom én, elmegyünk a Metagames-be, azt játszunk egy ilyen Royal Rumble-t Yu-Gi-Oh módra. De mit tudom én, összeülünk 4-en, 5-en, átmenjünk valakihez, 4-en, 5-en, ott alvós buli, azt hadd játszunk egy ilyet. És ugyebár mindig érdekes, na, akkor ki hogy építette a pakliát, és akkor a legjobban megépített pakli, a legjobban felkészített pakli mindig nyer. Vagy ugye, hogyha nem tetszik a végeredmény, mindig lehet